Sziasztok! Megnézzük ma a lelkitársakkal mi a helyzet, mit lehet róla tudni, hogy vannak ők. Az én értelmezésem szerint nem csak férfi és nő kapcsolata lehet lelkitársi kapcsolat, hanem akik egy lélekcsaládba tartoznak, akik egymással úgymond lélekszerződést kötöttek, és ők lehetnek akár barátok, munkatársak, szülő-gyermek, és persze párkapcsolat is, tehát valamiféle olyan kapcsolódás, amiből ők tanítják egymást, és ez a tanítás nem mindig kellemes. Elsőre meg szinte sosem, nagyon ritkán van az, hogy mi hajlandók vagyunk a kellemes, szép dolgokból megtanulni és végigcsinálni az életfeladatunkat. Na most ennek úgymond elősegítésére érkezik a lélektárs, hogyha mi nem boldogulunk vele a saját dolgunkkal, akkor ő jön és segít és rámutat dolgainkra, amelyiken változtatni kellene. És akkor most megnézzük, hogy mi újság ezekkel a társakkal, aki lehet akárki, tehát lehet bármilyen. Még egyelőre nem tudjuk, hogy miről fog szólni a kártya, úgyhogy vele is kezdünk, lássuk akkor, hogy mit lehet tudni az ő jelenlegi kapcsolatukról, hogy vannak ők, hogy van ez a kapcsolat. Mit tudhatunk meg erről a kapcsolatról? Hát lehetséges, hogy itt egy olyan kapcsolatról van szó, ahol nagy hangsúly van az értékeken, illetve úgy van nagy hangsúly, hogy bőség van. Mind az anyagi bőség, mind más értelemben is megvan a bőség, viszont ők nem egyformán élik meg, hanem olyan, mintha ők különböző módon értékelnék ezt a bőséget, és emiatt van összetűzés közöttük, emiatt lehetnek időnként vitáik egymással, mert másképp látják, más nézőpontból látják a bőségnek a megélését, és tulajdonképpen emiatt aztán lehet bennük valamiféle olyan negatív érzés is a másikkal kapcsolatosan, hogy ez a vita ez esetleg túlságosan eldurvul, vagy elharapódzik, a gyakorisága túlságosan gyakorivá válik. Úgyhogy itt akkor most meg is kérdezzük, hogy mi ez a bosszúság. Mit tudhatunk meg erről a bosszúságról? Mit tudhatunk meg a bosszúságról? Lehetséges, hogy itt a háttérben olyan dolgok állnak, ami legalább az egyikőjüknél, ahogyan ő nehezen éli meg akár a bőségnek az állapotát, vagy a szűkösségnek az állapotát. Tehát, hogy az egyiknek lehet, hogy ami az egyiknek még éppen jó, az a másiknak már szűkösség, és fordítva. Tehát, hogy így másképp élik meg azt, hogy mi a bőség, mikor érezzem én azt, hogy jó a közérzetem, mert megvan minden, ami szükségem van. Na itt ez mutatja meg leginkább azt, hogy az anyagi biztonság, a biztonságérzetünk, egyik részben az anyagi biztonság, ugye másik része ennek a biztonságérzetnek az érzelmi biztonság, amit mindegyiket a szülői házból hozzuk, a gyökércsakrához kapcsolódik, hogyha így csakrákhoz akarom kapcsolni, és mindegyiknek köze van ahhoz, hogy úgy élem meg az életemet, hogy nem tudom, nem merem elkötelezni magamat, és itt jön képbe ez a féltékenység,
mert bizony itt a félelem is ebből táplálkozhat, hogy főleg annál, akinél magasan van a biztonságérzeti igénye, tehát hogyha akinek sok kell az anyagiakból ahhoz, hogy ő biztonságban érezze magát, a másiknál meg nem kell olyan sok, mégis jól érzi magát. És ebből vannak itt a viták, ezt lenne jó, hogyha képesek lennének hátrahagyni, illetve úgy megbeszélni, hogy aztán egy új szinten tudjanak ők kapcsolódni egymáshoz. Ugye, mint mondtam, a lélektársak, vagy a lelkitársak azért jönnek az életünkbe, hogy tanítsanak, hogy az életfeladatunkra rávilágítsanak, és ez például, tehát hogy a biztonságérzetet mi adja meg nekünk, egy ilyen eset az például rávilágít, hogyha a másiknak túl sok vagy túl kevés hozzánk képest, akkor arra mindenképpen érdemes elgondolkodni, hogy ezt mi hogyan éljük meg, miért úgy éljük meg, miért nem jó az nekünk, ha nem jó, vagy miért jó az neki. Tehát mindenképpen ott van bennünk is, tehát hogy így ez a feladata a lelkitársnak, amit itt is látunk. De megnézzük még itt ezt a féltékenységet. Hogy mit tudhatunk meg a féltékenységről. És most még mielőtt tovább megyek, most az jutott eszembe, hogy néha olvasok olyan kommentet, hogy én nem csak a kártyákról beszélek, mert én nem arra specializálódtam. Én pontosan ezt szeretném, hogy elmagyarázzam, hogy mi van mindegyiknek a hátterében, mert hogy a lelkitársakról, az ikerlángokról és egyéb karmikus kapcsolódásokról mindenféle értelmezést lehet hallani, de hogy miért jön az életünkben, mit lehet vele kezdeni, mi a feladat vele, azt nem nagyon lehet máshol, és hogyha valaki most olyan nézi, akkor ő neki tudnia kell, hogy ő azért van itt, mert neki erre szüksége van. Mindenki, akit valami miatt ide vezéreltek, mondjuk feladta a YouTube, vagy bármilyen közreműködés következtében idejött, akkor neki biztos, hogy van itt olyan mondani való a részemről, amivel neki dolga lenne, és mindenkinek a szabad akarata, hogy foglalkozik-e azzal, amit itt hall, vagy nem foglalkozik, de nekem meg az a dolgom, hogy ezt elmondjam, és én nagyon remélem, hogy mindig van valaki, aki tényleg tud ebből profitálni a saját életében, az életfeladatában, mert az én véleményem szerint ez a legfontosabb dolog, amiért élünk, hogy a vállalt életfeladatunkat azt maximálisan megvalósítsuk, ugyanis ha sikerül, azt mondják például asztrológiában, hogyha az ember rá tud állni a felszálló holcsomópontja által jelzett feladatra, ugye ott az jelöli a legnagyobb életfeladatunkat, akkor egyszerűen harmonikussá válik az életünk, és igen, akkor boldogá válik az életünk, és ez a legjobb visszajelzés. Tehát az asztrológiában is lehet érzékelni, meg itt is szoktam utalni rá, hogyha azt úgy képes valaki megcsinálni, akkor jól fognak menni a dolgok. Itt is azt mondtam, hogyha valaki ránéz arra, hogy miért van közöttük olyan nagy különbség, hogy mennyi pénztől mondjuk, vagy milyen anyagi biztonságtól érzik jól magukat, akkor ezzel biztos, hogy egy lépés legalább előre jutottak a feladatukon. Miközben az látszik, hogy itt azért vannak ám olyan visszatartó félelmek, akár olyan beszélgetések is, ami félelmet kelt egyikben vagy másikban, aminek a hátterében lehet akár egy korábbi vállás, vagy a vállás következtében létrejött anyagi bizonytalanság, vagy hogy a vállás, vagy az a kapcsolat annak idején, vagy majd most meglévő kapcsolat nem adja meg a biztonságérzetet,
akkor itt ezen kell elgondolkodni, és akkor ez az, amiről például az elengedéseknél is szoktam sok mindenről beszélni, de többek között erről is, és húsvét hétfő este ugyanígy lesz elengedés, regisztrálni lehet, és akkor hétfő reggel 8-kor, és hétfőn délután 5-kor is szoktam még egy emlékeztető e-mailt küldeni a linkkel, ahol be lehet csatlakozni ingyenesen, és ott még ezekről bővebben beszélek, mert itt csak felhívom a figyelmet arra, hogy ezekkel van dolgunk, és egyébként meg igyekszek mást segíteni. Szóval itt lehetséges egy olyan kapcsolat, ahol már válni kellene, vagy már elváltak, és annak a hozadéka lehet ez az anyagi bőség megélésének a különbsége kettejük között, és itt nagyon fontos akkor, hogy fontos lenne, hogy ők ezt megbeszéljék egymással, úgy megbeszéljék, hogy mindenki el tudja mondani a saját érveit, és a másik pedig elgondolkodjon, hogy miért érzi így jól magát ez, és miért érzi úgy rosszul magát az a másik, tehát, hogy itt ez lenne a feladat. Na de megnézzük, hogy egyébként milyen gondolatok vannak közöttük. Tehát amikor a kommentekben olvasom, hogy ez jól van, meg így nagyon jól megy neki, akkor mindig el kellene gondolkodni a másiknak is, hogy ő hogyan viszonyul ehhez. Tehát az, hogy most például egy 3-as kapcsolatban a vagyon miatt nem akarja otthagyni a középső személy mondjuk a családot, egyrészt nem csak annak az ítéletét kell megfogalmazni, hogy ő a vagyon miatt nem akarja otthagyni, hanem hogy én hogyan állok a vagyonhoz. Hogy én nekem mennyi az elégséges, és hogy hozzá képest, és hogy az ő helyében lennék, akkor én biztos, hogy másképp csinálnám-e, vagy sem. Tehát, hogy így ilyen kérdéseket célszerű föltenni. Ez a lelkitársak ilyen módon segítik egymást, hogy ilyenekre inspirálnak. Persze nem jut mindig ez eszünkbe, és ezért csinálom a videót, de most megnézzük azt, hogy ők mit gondolnak egymásról. Kettőt kérek szépen, és akkor a férfi mit gondol a nőről, aki persze lehet nő is, csak férfivel van jelölve is, és ezért használom ezt, és akkor a nő mit gondol a férfiről. No, hát a férfinél azt látom, hogy itt hát nagyon erős vágyakozás van benne. Megnézzük, hogy mi ez itt részletesebben, a betegségre kérnék szépen. És a vágyra is. Hát igen, tehát hogy a találkozásra, a vágyak ki és megélésére nagyon erős benne a késztetés, nagyon-nagyon ott van ez a túlfűtött érzés benne, gondolati szinten is. Ugyanakkor megjelenik az is, hogy vagy az, hogyha a női fél az mondjuk egy kicsit idősebb, akkor azzal kapcsolatosan lehetnek neki hát visszatetsző gondolatai, tehát hogy ilyen, hát amit néha szoktam mondani, tehát hogy így, ha például, hogyha a férfi idősebb nővel lép kapcsolatba, akkor akár a haverok le is szólhatják, hogy de hát miért nem egy fiatalabbal, tehát hogy miért pont egy idősebbel, vagy itt lehetséges a háttérben, ha nem erről van szó, hogy idősebb a női lélektárs, akkor lehetséges, hogy a háttérben van egy olyan nőnek a hatása, aki lelkileg nagyon befolyásolta azt, hogy az a gondolatvilág alakuljon ki benne, amiben ő hisz pillanatnyilag. Na és akkor a női félnél pedig azt látjuk, hogy ő
ő úgy gondolkodik a férfiról, hogy ő bizonytalan, és az anyagiak miatt bizonytalan, tehát amit eddig elmondtam az előbb, ő azt így jól látja, hogy emiatt nem tudja, hogy mit csináljon. Na lássuk a bíróra, mi jön még itt. És a kevés pénzre, hát megint az jön ki, tehát, hogy így hátra kellene hagyni, úgy gondolja a női fél, hogy hátra kellene hagyni ezt a pénzre való gondolkodást, a pénzre való fókuszálást, és láthatóan itt a családi minták, azok pontosan ezt a túlzó, vagyis ezt az érzelmi bizonytalanságot támasztják alá, és jó lenne, hogyha a női lélektárs szerint jó lenne, hogyha ebben történne változás, de pillanatnyilag úgy látszik, vagy úgy látja, úgy gondolja, hogy a férfi az ezzel nem tud túllépni egyelőre. Na megnézzük, hogy milyen érzések vannak egymás iránt. Itt azért ebből már lehet látni, hogy nagy részt azért ez párkapcsolat is, de nem feltétlenül jelenti ez eddig még, amit láttunk, hogy párkapcsolatról van szó. Ez még mindig lehet akár egy baráti kapcsolat is. De most az érzéseknél megnézzük, hogy hogyan éreznek egymás iránt. Kettőt kérek ismét. A férfi hogyan érez a nő iránt, mit érez iránta, és a nő a férfi iránt. No, hát a férfinál egyértelmű, hogy nagyon szenvedélyesen szereti a női felet, és ez nagyon jó kiindulás arra, hogy hajlandó lesz előbb-utóbb arra a kommunikációra, arra a beszélgetésre, amit az előbb javasoltam, hogy ilyen esetben célszerű egyeztetni azt, hogy miért van neki ez a sok, vagy ez a nagy elvárása, illetve ilyen esetben akik hozzám fordulnak, azokkal nagyon jól meg tudjuk beszélni, hogy milyen módon lehet segíteni a másik szemét, hogy megnyíljon, és ilyen dolgokról lehessen vele beszélni, illetve hogy a fókuszt erre helyezni, hogy a beszélgetést hogyan lehet abba terelni, nem úgy, ahogyan hozzászoktunk. Ezt mondom én is, hogy én nagyon-nagyon, szinte az egész életemet így éltem le, és rengeteg pofon után kellett rájönnöm, hogy nekem kell változtatni, és akkor miután változtattam, változtak is a dolgok körülöttem, és ezt osztom meg, amikor egyéniben beszélgetünk. De megnézzük itt az ő érzéseinél, hogy mit tudhatunk meg, és a szerencsétlenségre is. Azt hiszem, hogy ő még a saját démonjaival küzd, a saját belső kritikusával, a belső hangjával, mert hogy mindenben akadályt lát, az, hogy megvalósuljon ez a szenvedélyes szerelem, a találkozások, a szenvedélyes beszélgetések, és hogy ez úgy összejöjjön, tehát, hogy itt a férfi az még össze van nagyon zavarodva. Én azt határozottan ezt érzem, hogy még. És valamiért ez nagyon fontos, hogy ez nem lesz így mindig, hanem ez egy mostani, pillanatnyi állapot, és itt azt érzem, hogy itt olyan késztetés van a férfiban, hogy ezen változtasson, csak még nem tud. Nagyon nehéz. Tehát én a saját életemet, ahogyan átalakultam, ahogyan megváltoztattam dolgokat, ilyeneket is például, ebből tudom, hogy ezt nagyon nehéz meglépni, és ehhez sok idő kell, mindenkinek sok kell,
és van, akinek még attól is több, mint a sok. Na és akkor nézzük a női fél részéről. Hát ő valószínűleg már jó ideje kommunikálja az érzéseit, jó ideje képes kifejezni valahogyan, de az is jó lenne, mint ahogy itt az előbb mondtam, hogy megtanuljunk női módon kommunikálni. Tehát a női kommunikáció nagyon fontos, a női energiák megtanulása, és itt az mozdítaná elő, illetve az fogja előmozdítani a férfiban ezt a készséget, hogy készen áll a változásra, de még kell egy pici löket, egy pici biztatás, és de az másképp, mint ahogy eddig volt. Tehát mindenképpen azt tapasztalom, hogy akikkel beszélgettek, 99%-ban szükség van a kommunikáció változtatására. Megnézzük még itt az üzenetet, hogy mit tudhatunk meg. Mi ez a féltékenység? És amennyiben itt olyan kapcsolatról van szó, hogy a férfinak van valamiféle kapcsolata, vagy meglévő párkapcsolata, vagy valami olyan elköteleződése, ami hát negatív hatással van a kettejük kapcsolatára, így az látszik, hogy a női fél azt gondolja, hogy jó lenne, hogyha ezt a elköteleződésen lazítana, és ezen változtatna, és tulajdonképpen fél is attól, hogy mi lesz akkor, hogyha ezen változtat, illetve ezen lazít, akkor lehet, hogy olyan módon változik meg a férfi, amit aztán nehéz lesz kezelni. Tehát ez egy ilyen kettős érzés benne, hogy szeretné is, hogy változtasson, de úgy, hogy közben az egyéb körülmények ne változzanak. Hát ennek meg nem biztos, hogy van reális esélye, de minden esetre ő most így egy ilyen érzéssel van, és az látszik, hogy ők közöttük azért nagyon is lelki kötődés ott van, tehát nem véletlenül lélektársak ők. Megnézzük, hogy hogyan alakul a kettejük kapcsolata a következő 1-2 hétben, mit tudhatunk meg erről, hogyan alakul az ő kapcsolatuk a következő 1-2 hétben. Hogyan alakul a kapcsolatuk? Ezt kérdezem, hogy hogyan alakul a kapcsolódásuk. Hát lehet, hogy itt ha van a férfinak, ahogy mutatták az előbb a lapok, ha van neki másik kapcsolata, akkor ott lehetnek parázsviták, de az is lehetséges, hogyha nincs ilyen kapcsolata, akkor benne lévő, ugye mint láttuk az előbb, a szenvedélyes érzések azok még magasabbra fognak lángolni, és még jobban elbizonytalanítják azon a téren, hogy ő mit vár el egy kapcsolattól, egy elköteleződéstől, és a vágyai is sokkal erőteljesebbek lesznek a következő 1-2 hétben, mint ahogy már most se voltál gyönge, de itt most legalább 2 olyan nap van, ami arra utal, hogy ő neki erősödnek benne a vágyak. Na nézzük most itt a szerencsétlenséget. Hát lehet, hogy olyan nagyon erősödik, hogy képes lesz ahogyan az elején kezdtük, az anyagi biztonságról való gondolatait megváltoztatni, illetve az ő belső nézőpontját is hátrahagyni, csak azért, hogy itt hát valahogy közeledjenek egymáshoz,
Nézzük még itt a fájdalmat. Szomorúságra kérek. Ismét még megjelenik az, hogy amit mondtam, hogy lehet, hogy van itt valaki kívülálló harmadik személy, legalábbis a hatása itt érződik, és nagyon erős a hatása. Tehát még akár a családból, a családi mintákból hozott hatás ez, és ez akadályozhatja ezt a kapcsolatot, illetve azt, hogy ez a szenvedélyes, ez a mély kötődés, ami kettejük között van, hogy ez előbbre jusson, ezt megakadályozhatja ez a háttérben megbúvó energia, ami, mint mondtam, akármi lehet, múltbeli energia is, nem csak a mostani, és emiatt nem tudom azt mondani, hogy ebből a következő 1-2 hétben ebből egy nagyon szép kis találkozó összejönne. Nem valószínű, inkább így mondom, hogy az ami így elsőre látszott, a nagyon szép energia, az hát ettől árnyaltabb lesz. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek a videót újra. Remélem, hogy tudok ezzel segíteni, tudok ötletet adni, hogy hogyan tudjátok megváltoztatni a saját kapcsolati mintátokat, a saját kapcsolódásotokat, az életfeladatotokat, mert ők azért jönnek egymás életébe, hogy segítsenek rajta, és így tudnak segíteni leginkább azzal, hogyha hát a kapcsolatainkat mi felülvizsgáljuk. Mint mondtam, hétfő este lesz az élő elengedés, oda is szeretettel várok mindenkit, léci a regisztrációs linken iratkozzatok fel, és mert egyesével az úgy nekem nagyon tud. Szóval annyit én nem tudok megjegyezni, hogy most vagyis annyi mindenkinek külön-külön írni, azt külön automatába csinálom, hogy mindenkinek kimenjen. Ha valakinek, mint ahogy mondtam, hétfő reggel 8-kor, meg 5-kor délután nem kap, akkor az írjon rám, de a többiek hát általában jól szokott működni. És amit még akartam mondani, köszönöm a lájkot, a feliratkozást és a kommenteket is, és mindenkinek kellemes ünnepet kívánok még a hátralévő időben. Minden jót kívánok nektek, sziasztok!